Hova mész? Hallod? Várj már meg! Hallod? Gyakorló vadász vagyok. Már lassan 20 éve járom az erdőt. De ilyen teremtményt még nem láttam, az is biztos. Az újkenézi vadász egy éjszakai vadászaton találkozott a bestiával. De vajon miféle szörnyeteg bujkál a beregi rengetegben? Fantazmagória csupán vagy valóság? A sokadik beszámoló után úgy döntöttünk, pontot teszünk az ügy végére. Kameráinkkal nekivágtunk az útnak, hogy a tarpai farkasember nyomára bukkanjunk. Miután elhagytuk Gergelyi ugornyát, leállítottuk az autót, az első beszámoló az Ugornya és Vásároslemény közti erdőből érkezett még 2018. októberében. Olvasónk egy különös, kutyaszerű lénnyel találkozott az erdőben, amikor a kocsmázásból tartott haza hajnali 3-kor. Amit a mobilom fényén láttam, az minden volt, csak nem kutya. Pedig elsőre egy nagy, fekete bundás kutyának gondoltam, ami a hátsó lábain kuporog. Láttam a hegyes füleit. Később egy traktoros is találkozott a félelmetes lénnyel. Először egy árnyékot láttam elfutni az almás végén. Azt hittem, hogy egy őz vagy egy vaddisznó. De amikor kiértem a sor végére, megláttam, mi is az valójában. Egy nagy, kutyaszerű állat volt, vörös szemekkel. Egyenesen rám nézett, és 2 lábra állt. Rádudáltam, mire a kerítést átugorva elszaladt. Még a vér is meghűlt bennem. Rövid erdei felderítés után visszajutunk az autóba, és elindultunk a település felé, amelyről a különös lény a nevét is kapta. Irány Tarpa. Az egyik olvasónk akkor találkozott a riasztó bestiával, amikor az autója lerobbant a nagyközség környékén. A közeli erdő fái között mozgást láttam. És mikor odavilágítottam, egy különös alakot vettem észre. Egy túlméretezett kutyának tűnt, de ha megmozdult, olyan volt, mint egy tigris, valami természetfilmből. Mikor rám nézett, megrémültem és bepattantam a kocsiba. Kilépett a fák közül, beleszimotolt a levegőbe, miközben a 2 hátsó lábára állt, mint a zsákmányát figyelő medve. Tarpa, a híres kudusz település a beregi síkságon fekszik a Tisza ölelésében, Nyíregyházától mintegy 72 kilométerre. A nagyközség nevét 1299-ben említették először egy oklevélben, a középkorban már mezővárosi ranggal bírt. Eredetileg Szatmár vármegyéhez tartozott, bár a Tisza túlsó partján beregi községek vették körül. Fontos szerepet játszott a rákóczi szabadságharcot előkészítő bujdosó mozgalomban.
A település híres szülötte Esze Tamás, a rákóczi szabadságharcot előkészítő tiszaháti felkelés vezéralakja, kuruc brigadéros. A község határában a Beregszászi hegyek előhírnökeként kiemelkedő Tarpai hegy lankáin szőlőt, gyümölcsöt termelnek, jellegzetes a nem tudom szilva, a dió és a jonatánalma. A Nagyhegy mögött pedig ott húzódik végső állomásunk, a Nagyerdő. Ez a szemeggyönyörködtető rengeteg, amiben 150-200 éves tölgyek sorakoznak, köztük gyertyánok és juharok, a tömör nagysúlyú fák utolsó mohikánjai. Vajon ez az erdő lenne a tarpai farkasember otthona? Aki az erdő fáitól, a sziklától, a zuhogó pataktól és a vándorló felhőktől kéri kölcsön a gondolatokat, az nem is fogy ki soha belőlük. Írta Mikszáth Kálmán, és biztosak vagyunk benne, hogy annak, aki az őszi tarpai erdőben jár, a legszínesebb gondolatok és álmok vernek sárcát a koponyájában. Az ősz talán csak az erdőben élvezhető igazán, ahogy az októberi hideg levegő átjárja a tüdődet, és a lehulló színes levelek szőnyegén jársz, a csontjaidban érzed az érkező fagyokat, startkódon a hosszú álomra, a térre készülő természet fáradt sóhaját. De fel kellett szerelnünk a csalit. Mivel a tarpai farkasembert a legtöbben egy termetes kutyához hasonlították, a választásunk a kutyaszalámira esett. Ha ez nem csalja elő rejtekéből a szörnyet, akkor semmi. Akadtak persze nehézségek, miután sikerült fellógatnunk egy ágra a kutyaszalámit, rejtekhelyet kerestünk magunknak és vártunk. És vártunk. És vártunk még egy kicsit, de a farkasember nem akart előbújni a fák közül, hogy csemegézzen a teljes értékű állateledelből. Ekkor tartmódúgott minket a felismerés. Mi van, ha a farkasember sokkal inkább ember, mint farkas? Felvágtuk hát szeletekre a kutyaszalámit, tányéron szervízoztuk, késsel, villával. Ez még a legrosszabb vendéglátóhelyen is a minimum. Tovább vártunk, közben tudományos kísérletbe kezdtünk, a pálinkában feloldott erdei talajban farkasember székletmaradványok után kutattunk. A kóstolásos teszt elkeserítő eredményt hozott. A tarpai talajban nyoma sem volt a farkasember üdülékének. Tudtuk, hogy hamarosan ránk sötétedik, de azt is, hogy ezzel csak nő az esélye a találkozásnak, hiszen a farkasember valószínűleg éjszakai teremtmény. A sötétség a rengetegben néhány pillanat alatt borult ránk, mint valami súlyos kőtömb. Az éj körénk öklendezte sötét spóráit, mi pedig tudtuk, ideje ellenőrizni a csalit. Talán most végre bizonyítékot tudunk felmutatni a farkasember létezésére, de egyetlen szelet sem hiányzott a kutyaszalámiból. Mégsem csüggettünk, elérkezett a végső próba ideje. Telefonunkra háromféle hívóhangot is feltöltöttünk.
Farkas hangot, mert a legtöbb olvasónk farkasembernek nevezte a teremtményt. Kutyavonyítást, ugyanis az egyik szemtanú felvetette, hogy a lény egy dogman, azaz telepatikusan kommunikáló, kővel dobáló kutyaember is lehet. Utolsóként pávián hangokat, nemrégiben ugyanis egy tekintélyes youtuber azt veszegette, a torpai farkasember valójában egy rég kihalt óriás pávián lehet. Ezeket a hangokat játszottuk le egymás után a tarpai éjszakában, hát ha sikerül magunkhoz csalogatni a rémet. Bár a farkasember nem mutatkozott, ahogy ott álltunk a sötét tarpai erdő közepén, az éjszakatorkába haigáltuk a zajkavicsokat, hirtelen kaparászni kezdett bennünk valamiféle egzisztenciális félelem. Talán egyedül vagyunk ebben a sötét rengetegben, üvöltés morzéinkat pedig csak a közömbös fák hallják. És talán ez maga az élet. Keringünk a sötét űrben, járjuk őrült köreinket, mint levéldarabkák a tea alján, és semmi sem bujkál a fekete függöny mögött. Mész! Hallod, várj már meg! Hallod? Mit csinál?